Sziasztok! Az a gondolatom támad, hogy megosztom veletek azokat a tapasztalataimat, amiket akkor szereztem, amikor engem padlóra küldött az élet, és visszaemlékezéseimből és az azóta tanult dolgokból elegyítve készítem el ezeket a videókat. Több is lesz, mert sok minden van, amit át szeretnék adni, és úgy gondoltam, hogy most ebben a videóban a kiinduló helyzetet, illetve a háttér tudást osztanám meg veletek, amit úgy gondolom, hogy ha ezt halljátok, akkor könnyebben megérthető és elfogadható az, amit mondok, hogy mi történt, és hogy szerintem az miért és hogyan segített hozzá ahhoz, hogy elinduljak az önismeret útján, ami talán nem csak az én problémám volt, hanem talán másnak is van vele némi gondja. Úgyhogy kezdjünk is bele. A videó címének azt adtam, hogy hogyan állj fel, ha padlóra küldtek. Ez többször is előfordulhat az életben, és mindahányszor, amikor ez megtörténik, akkor mindannyiszor alkalmas ez a technika, amit most elmondok majd, arra, hogy összeszedni magunkat, és akkor fölállni, és tovább menni. A lényeg itt van, hogy akarjunk fölállni, és tovább menni, és ne keseredjünk bele a jelenlegi helyzetbe, mert azzal semmi nem lesz jobb. És ebben a helyzetben, amikor az embert így az élet kicsit megkínálja a nem annyira jó dolgokkal, akkor egy bizonyos idő után, mindenkinek más ez a bizonyos idő, egy bizonyos idő után igenis ezt érezzük, hogy annyira elegem van már mindenből, és akkor ez meg ide jön, és azt mondja, hogy ezt csinálja, meg azt csinálja, mert hogy képzeli? Hogyan tudnám én, amikor a legkisebb gondom is más, mint hogy most én a nyárra gondoljak, maradva itt ennél a fagyos állapotnál, vagy ha önismeretre, akkor a legkisebb gondom is nagyobb, mint hogy elengedni. Hát mit engedjek el? Mindig ezt hallom, de mit engedjek el? Így voltam én is. És tulajdonképpen, ha belegondoltak ebbe, amit mondtam hasonlatba, tényleg az kellene abban a helyzetben is, hogy be lehessen menni, lehessen találni egy olyan köztes helyet, ahol már nem az a mindennapi megtapasztalás, hogy sírok a helyzetem miatt, és jajongok, és nem értem, hogy miért történnek velem a dolgok, hanem valamiféle nyugalomban, ahol elkezdek csinálni valamit, és abban reménykedek, hogy egy idő után kiolvadok, egy idő után jobb lesz a helyzetem. De nem olyan dolgot, amihez úgy tanulni kell, vagy elmenni ide-oda, mert pillanatnyilag ahhoz sincs erőm, hogy reggel fölkeljek, nem pedig az, hogy én most nekiálljak így tanulni, vagy bármi ilyesmit. Úgyhogy ez a szituáció az, ami szerintem erre a padlóra került állapotra a leginkább hasonlít, és én most erről a menedékről szeretnék beszélni, vagy ehhez adni tanácsokat. De ehhez, hogy megértsétek, vagy hát, hogy jobban elfogadjátok azt, hogy az indokokat, amit mondok, vagy hogy miért így van ez, amit gondolok, hogy miért nem sikerül például az, hogy ti bele tudjatok állni az önismeretbe, vagy én bele tudtam volna annak idején állni az önismeretbe, ezt akkor nem tudtam,
ma már, miután tanultam nagyon sok mindent azóta már így kezd összeállni a kép, és látok bizonyos összefüggéseket az akkori helyzetem és az akkori állapotom között, és akkor most erről szeretnék, hogy mint alapozóként, hogy megértsétek, hogy mi az, amire rájöttem így közben, hogy miért nem sikerült nekem annak idején elengedni, miért nem sikerült nekem annak idején úgy igazán meditálni, szóval úgy semmi, amit úgy mondtak, hogy csináld ezt, csináld azt, és semmi. Amikor ilyen padlóra került állapotban vagyunk, akkor nagyon sokszor azt érezzük, hogy bűntudatunk van, vagy szégyenkezünk, vagy tehát, hogy vádoljuk magunkat azért, mert hogy elkövettünk, azt hisszük, hogy valamit rosszul csináltunk. Például, amikor elhagy a kedvesünk, akkor az az első gondolatunk, miután ugye a hirtelen haragunk, a dühünk az úgy lecsillappodik, az az első gondolatunk, hogy miért hagyott el. És megalázottnak érezzük magunkat, és vádoljuk egy idő után, mert biztos csináltunk valamit, csak nem vettük észre. És ezzel egy olyan állapotba jutunk, ami hát nagyon alacsony energiaszint, nagyon alacsony tudatszintre húz le bennünket. Élt egy amerikai pszichiáter, David R. Hawkins, aki beskálázta ezt a tudatszinteket, és ő ezt a szégyenkezés, bűntudatos, megalázottságérzéses állapotot egy ilyen 50-es értékre állította be. Ezután meghatározta a következő szintet, aminek 75-ös értéket adott, ott a fájdalom, a gyász, a kétségbeesés, a reménytelenség, ezek az érzések, ezek a folyamatok játszódnak le bennünk, és ha úgy belegondoltak, amikor az ember elveszít valakit vagy valamit, akkor ezek azért így lejátszódnak sorba egymás után. A lényeg az, hogy nem mindegy, hogy most ebből tovább lépünk, vagy bemaradunk ebben a 50-es vagy 75-ös, tehát a szégyenkezős megalázottság állapotában, vagy a gyász és a kétségbeesés állapotában, vagy megyünk tovább. Ha megyünk tovább ezen a tudatskálán, ezen a tudatszinten, amire ez a pszichiáter 100-as értéket adott, akkor eljutunk a félelem szintjére, ahol már szorongásunk van, ahol elzárkózunk. Hát jön az a szint, például amikor ugye elhagynak bennünket, és elkezdünk egy idő után szorongani, hogy már nem is kellünk senkinek, már én ki sem megyek az utcára, mert ne szánakozzanak rajtam, és egyébként is, tehát hogy engem hagyjon mindenki nyugodtan élni, és hagyjon mindenki engem békén, hogy nyalogassam a sebeimet. Tehát ez az elzárkózós 100-as szint. Ezt követi a tudatskálán a 125-ös szint, amikor elkezdünk vágyakozni. Tehát jó ideig elbújunk, elnyalogatjuk sebeinket, aztán visszacsúszunk megint a reménytelenségbe, a kétségbeesésbe, eszünkbe jut a megalázottság, gyászoljuk a szép időket, hogy jaj, de jó volt, aztán megint föltornázzuk magunkat a félelem szintjére, ahol szorongásaink előjönnek, de azért egy idő után elkezdődik bennünk a vágyakozás. Vágyakozás a társ után, a valaki után, aki megért bennünket, aki megtestesíti azt, amit mi szeretnénk. És ezzel nincsen semmi baj, mert ez már egy nagyon jó szint, hiszen az 50-es szinttől indultunk, és a vágyakozás szintje az már 125-ös, tehát haladunk fölfelé ezen a számskálán,
Viszont a probléma ott van, amikor ez a vágyakozás átcsap egy sóvárgásba. Amikor már bármire hajlandók lennénk, csak kapjunk már meg valamit abból, amit szeretnénk, például egy új pasit, vagy egy új párt, egy új szerelmet, és akkor ez nem túl jó energiákat kelt még mindig bennünk. És akkor egy idő után bedühödünk, mert hiába várjuk mi itt ezt, és sóvárgunk, és vágyakozunk, és úgy gondoljuk, hogy mi úgy behódoltunk ennek az egésznek, és hogy mi meg is hajtjuk magunkat, mégsem teljesül a vágyunk, és akkor kirobban belőlünk néha a haragunk, a gyűlöletünk, és ez különböző agresszió útján robban ki. Ez a pszichiáter, ez a Hawkins 150-esre értékelte ezt a tudatszintet, amikor már idáig eljutunk. Akkor már a szégyenkezésen túl vagyunk, a kétségbeesésen túl vagyunk, a szorongásainkkal is szó-szó már megküzdöttünk, és már sokkal erősebb bennünk a vágyakozás és a sóvárgás, és emiatt aztán, hogy nem teljesül, hiszen mi már annyira vágyakozunk és annyira sóvárgunk, hogy néha kirobban belőlünk a harag és a gyűlölet. Na ez már a 150-es szint. És amikor erre a szintre elérünk, akkor innentől kezdve kezdődik el egy pozitívba átforduló folyamat, innentől kezdve már könnyebb majd az elengedést is gyakorolni, meg mindenféle önismereti dolgot. De amíg ideig eljutunk, az nagyon hosszú és nagyon nehéz út, és őszintén megmondva, látva a környezetemet korábban is, és meg magamat is, nagyon sokáig voltam például én is egy ilyen megalázott, kétségbeesett reménytelenséggel és önpusztítással társított állapotban. És amikor ebben az állapotban voltam, még közel sem volt bennem félelem, meg szorongás, meg hogy én nem akartam volna találkozni senkivel, egyszerűen csak kétségbe voltam esve, és nem tudtam, hogy mihez kezdjek, és akkor találkoztam ezekkel a módszerekkel, amiket majd most elkezdek mondani, és hogy miért van erre szükség? Azért, mert amikor elérjük a 150-es szintet, az még nem egészen a jó szint, de az a szint már alkalmas arra, hogy megértsük, például én is annak idején, tehát amikor már elértem a harag és tehát amikor már megengedtem magamnak azt a haragot, azt a gyűlöletet, hogy kijöjjön belőlem a másik személy tettei miatti haragom és dühöm, na, onnantól kezdve kezdtem érteni, hogy miről beszélnek. Tehát onnantól már kezdtem érteni. Nem azt jelenti, hogy onnantól már tudtam csinálni, hanem onnantól már kezdtem érteni. De addig még csak érteni sem értettem azt, amiről szó volt. Például egy ilyen YouTube videóban, vagy egy könyvben nem értettem meg. És ezért csinálom ezeket a videókat, és ezért mondtam el most, hogy ez van a háttérben, hogy olyan lelki és olyan szellemi állapotban vagyunk, amikor nem jutnak be a szavak az agyunkba, nem tudjuk értelmezni. Én sem tudtam. És erre most döbbentem rá, amikor így gondolkodtam, hogy hogyan lehet ez, vagy mi volt ez az állapot, vagy hogyan tudtam én ebből lépni, illetve amikor ezt a tudatszintet, tudatskálát megismertem, és próbáltam beazonosítani, hogy hogyan működik,
akkor döbbentem rá, hogy ezt csináltam, és utána döbbentem rá, hogy de jó lenne ezt veletek is megosztani, hiszen valószínűleg nem csak egyedül az én nehézségem ez az egész dolog, hanem ti is. Na, és akkor ez az, amit így most alapként elmondanék, és akkor a következőkben pedig elkezdem azokat a trükköket, amivel úgy tudtok följebb lépni erről a skálán, az 50-ről 75-re, 75-ről 100-ra is megtapasztalva ezeket a szorongást, a sóvárgást, a gyűlöletet, az agressziót és minden mást. Szóval úgy tudtok ezen följebb lépni, hogy tulajdonképpen nem kell mást megérteni belőle, csak annyit, hogy ez ahhoz kell, hogy haladjak előre. Tehát konkrétan nem kell több értés, mert föl kell jutni arra a lelki szintre, arra a lelki állapotra, hogy így mondjam, hogy képesek legyünk beengedni magunkba a segítséget tulajdonképpen, mert amikor 50-es szinten vagyunk, akkor nem engedjük be még a segítséget sem. Tehát még azt is elutasítjuk, azt is eltoljuk magunktól, nem tudatosan tesszük, egyszerűen csak ösztön, ez a védekezési ösztön, de ez nagyon be van kódolva a lényünkbe, ez a állati ősi ösztönökből jön, ez a védekezési ösztön, és nekünk az a célunk, hogy fölemelkedjünk a tudatunkkal, mondjuk az emberi szintre. És onnantól kezdve, amikor már emberi szinten tudunk saját magunkra és a helyzetünkre is rá nézni, és nem reflexből, nem abból az ősi reflexből, amit tényleg valahonnan ki tudja, hogy honnan milyen génekből jönnek velünk, akkor onnantól kezdve tudunk már valóban cselekedni, és ebbe előre jutni. Köszönöm, hogy ebben velem tartasz. Köszönöm, hogyha tudok segíteni, mert nagyon-nagyon szeretném, hogy sok ember megtapasztalja azt, amit aztán később én is megtapasztaltam, tehát hogyan jut el az ember a megbocsátás szintjére, ami nem 150-es értékű, hanem már magasabb értékű, de az alapja az itt kezdődik. Én is itt kezdtem, és aztán később, amikor már képes voltam beengedni magamba az információkat, akkor utána tudtam én is már tovább építkezni, és nagyon-nagyon szeretném, hogyha minél többötöknek ezt át tudnám adni, és tudnék segíteni. Úgyhogy köszönöm, ha meghallgattad, köszönöm, ha visszajelzel, hogy érthető volt-e, vagy kérdésed van, azt is nyugodtan írd le a leírásba, oda teszem az elérhetőséget, amin tudsz írni, hogy milyen kérdésed van, ha nem akarod így konkrétan megosztani, akkor is nagyon szívesen válaszolok. A kétségeidet is nyugodtan megoszthatod. Én hiszek ebben, és nem kell másnak is hinni. A lényeg az, hogy én jó szándékból teszem, úgyhogy aki nem ért egyet, az köszönöm, ha meghallgatta, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!